Utálom magamat ismételni. Vagy például, ha azt mondom, hogy Püsztosz, nem biztos, hogy jól ejtem ki, mert az írásból sose tudni, hogy pontosan hogy ejtették annak idején, mert a tájnyelvi kiejtések ma is rettentő színesek. Azt mondom, Püsztosz, a szótárban az van ott, hogy biztos. Csak az a probléma, hogy nem létezik bízik jelentésű ógörög pűszik szó, illetve a püszt nem jelenti azt, hogy bízt. Hát akkor a püsztosz az, hogy lehetne biztos. Már ugye hozzátéve azt is, hogy magyarul mit jelent rajta az os, az ógörög osz meg csak annyit jelent, hogy a püszt a mondat alanya. Köszönjük szépen! Ha azt mondom püszonosz, azt jelenti, hogy bizonyos. Püszonitész, bizonyítás. És így tovább, és itt látni kell, hogy a ragok, tehát a szóképző elemek is tökéletesen ugyanazok. Hát eddig csak azt lehetett látni, hogy nem ugyanazok. A legkevésbé sem. De ugyanígy elmegyünk Japánba. Hát a japán nyelvnek igen közeli a magyarhoz, lévén, hogy ők is hunok. Hát, hogy a japán nyelv mennyire közeli a magyarhoz, azt megint csak a legegyszerűbb megállapítani abból, hogy megtanulunk esetleg japánul, akárhol utána lehet nézni annak, hogy hogyan néz ki a japán nyelv, és akkor majd utána látjuk, hogy ez mekkora nagy baromság volt, hogy a japán nyelv igen közel állna a magyarhoz. A magyarhoz valóban vannak közel álló nyelvek, mint például a török. Hát, a japán az pont, hogy nem. És ez is közismert ám. Például én Grécsi Lászlótól hallottam először, hogy Kazár Lajos, az már meghalt szegény, MTA nyelvésze, ott élt sokat, meg is írta a könyvét, bemutatta, hogy mi, Grécsi szavaival, hogy mi hasonló a japán nyelv a magyarhoz. Hát persze, a lényeg teljes mértékben ugyanaz. Teljes mértékben ugyanaz. Teljes mértékben ugyanaz. Teljes mértékben ugyanaz. Hát azt hiszem, ezt azért elég könnyű ellenőrizni. Ha megnézzük a mongolt, hát persze, a kínai, stb. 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 Hát ez azért nagyon izgalmas, hogy összehozza a kínait, a mongolt meg a japánt, holott eleve a mongolnak a japánhoz nincs túl sok köze, ami azt illeti teljesen másképpen épül fel a két nyelv, ami meg a kínait illeti, mint említettem, az meg még csak nem is ragozó nyelv, hanem elszigetelő, és totálisan különbözik ettől a kettőtől, tehát elképesztő. Komolyan mondom, elképesztő. Végül is biztosan tudjuk, hogy Kis-Ázsiában is a ma magyarnak nevezett nyelv, tehát az ősnyelv volt az alapnyelv, a műveltségnyelv, hát ez következik sumérokból, egyiptomiakból is, következik sumérokból, egyiptomiakból is, sumérokból, egyiptomiakból, sumérokból, egyiptomiakból. Például az óhéber telve van sumérokból, egyiptomiakból. Például az óhéber sumérokból, egyiptomiakból. Például az óhéber telve van ma is használatos, mai ragozású szavakkal, de ez kérem nagyon régi, tehát még Kis-Ázsiában rakódott bele a héber nyelvbe. Most belerakódott, vagy a közös ősnyelvből származik? Egyrészt ezt kéne eldönteni, másrészt pedig mint mondtam, a sémi nyelvek mással hangzós gyökökkel operálnak, teljesen más jellegű nyelv, tehát ugye a közös ősnyelvből való levezetése egyébként is gubancos, ami pedig a Varga Csaba által majd nem sokára felsorolt szavakat illeti. Megmutatnám azért, hogy néznek ki ezek a mással hangzós gyökök a héber és hasonló nyelvekben. Itt látható néhány példa, MLK, mással hangzós gyök, vonatkozik a király fogalmára. A magánhangzókat kell beletenni ahhoz, hogy ebből szavakat lehessen előállítani, és amilyen magánhangzót beletesz az ember, az szerint fog alakulni a végső szó jelentése, tehát már ugye maga a magánhangzó is toldalék értékű, ezen kívül nyilván elejére és végére is kaphat a szó külső toldalékot is, tehát külső-belső toldalékok egyaránt működnek. Úgyhogy azok a szavak, amiket Varga Csaba fel fog sorolni, azok a héberben már mind toldalékolt, képzett, szerkesztett szavak lesznek, a magyar nyelvben pedig ezek ugye tőszavak. Csak néhány példát mondok, amit a
6. században, tehát a reformáció megindulásakor a református lelkészek eleve döbbenten nézték, és azt hitték, hogy közvetlen rokon a héber és a magyar. Néhány példa: asszony, iszák, avar, afár, bárány, bar, barom, beirim, bokor, bókor, én, éni, áni, ének, anak, gödője, gedáje, gyerek, jerek, habar, habar, halál, hullal, hamis, hamasz, harag, horok, és így tovább. Na most ez valahogy elfelejtődött, de hadd jegyezzem meg, hogy én ezt közzétettem egy ilyen cikkemet a Világhálón, és kaptam egy levelet Krizsa Katalintól, Izraelből, aki engedélyezte, hogy közé tegyem az ő levelét, és beszéljek róla. Ezt írta: tisztelt Varga Csaba, Izraelben élő magyar vagyok, kettős állampolgár. Nagyon érdekel az ősnyelv kutatás, megkeresésemnek lényege, hogy én héberül tudok. Miért Varga nem tud? Most Varga nem tud héberül, és úgy vonta le a következtetéseit a héber nyelvvel kapcsolatban? Mondjuk ezen nem csodálkoznék, mert ugye nyilván a többén sem tud azok közül, amikről beszélt, na de hát mégis. Tökéletesen egyetértek azzal, hogy a magyar nyelv hordozza a világ ősnyelvét, és az gyöknyelv volt. A kínai a gyöknyelv. Ez persze nem jelenti azt, hogy a magyarnak a valamikori nagyon régi ősen el lehetett volna elszigetelő nyelv, na de hát itt arról van szó, hogy gyakorlatilag azt sem tudjuk, hogy milyen fogalmakról beszélünk, ahogy én itt elnézem. A magyarnak nevezett nyelv, tehát a Kárpát-medence nyelve és ősnyelve, az ősnyelv, annak egyik bizonyítéka a szerkezet, tehát fraktál szerkezetű, vagyis a világegyetem egészét még tisztán tükrözi. Egyrészt, a fraktál szerkezet nem azt jelenti, hogy a világegyetem egészét tisztán tükrözi. 2. Amire Varga Csaba gondol, ez az elágazó szerkezet, ez pedig nem jellemző a gyöknyelvekre. Nem. Ez a toldalékoló nyelvekre, a ragozó nyelvekre, az agglutináló nyelvekre jellemző, ami viszont nem gyöknyelv. Annak a működését. A második bizonyíték halmazelméleti, mondhatni így is, és nagyon egyszerű. Tudniillik, azzal, hogy a törzsnyelvből levált leánynyelvek elkezdenek felejteni, és a törzsnyelvhez képest romlanak, az annyit jelent, hogy elkezdenek felejteni. Tehát nagyon sok szó kiesik, a ragozás sérül, vagy elhagynak belőle, mert ők már nem értik a szavak valódi jelentését. Hát akkor a magyar nyelvnek is le kellett volna romlania, mert a Varga Csaba által visszaállított furagyököknek a jelentését mi sem értjük. Tehát, hogyha neki igaza volna annak a régi gyöknyelvnek a szempontjából, az akkor is azt jelenteni, hogy a magyar nyelv nemhogy azonos volna ezzel, hanem szanaszét romlott ahhoz, és nem értjük a valódi jelentésüket azoknak a remek gyököknek. Na most, hogyha így összeszedjük azt, ami közös, amit mi megértünk egyikből, másikból, harmadikból, negyedikből, mert még hogy tiszta állapotban maradt meg, azt a furcsa jelenséget látjuk, hogy ezekből a maradványokból összeadódik a régi magyar nyelv. Mert különbözőket felejtettek, egymás között látnak rokonságot, mert egyes részek fedésben vannak egymással, mint amin a német az ógöröggel, vagy angol a némettel. De hát nem adódik össze a régi magyar nyelv, nem adódik össze a magyar nyelv. Az előbb mutattam, hogy ha az egymás közötti hasonlóságokat összeadjuk, akkor nem a magyar nyelvhez kezd el közelíteni, hanem teljesen máshoz, és nem a magyarhoz.